Hát jó reggelt kívánok mindenkinek! Mikrofont nem hoztam, de talán így is lehet majd érteni. Itt vagyunk, Bükkalanyos és Nyéklátházi dombok között. Ugye, mint tudjuk, ez a bükkaljai résznek hívják, ez a bükkaljai rész, ez Miskolctól Eger felé terjedő 40 km hosszú, 8-10 km széles dombság. Tele vagyunk ilyen dombságokkal. Az a domb, az a Bükkalanyos Harsányt összekötő, vagy elválasztó domb. Ahol most vagyunk, ez a Bükkalanyosi domb, itt arra fele van a tévéadó, arra pedig a Nyéki bor domb, vagy hegy, vagy itt már hegynek hívják, ami 70 méternél magasabb, úgyhogy úgy hívják, hogy Nyéki hegy. Célom most oda átmenni, két útvonal lehetséges. Az egyik ezen az úton, ami így szépen kanyarog, viszont lemegy a patakpartig, és jön egy autó, nem, az valami, hát terepjáró, igen. Várjuk meg. Na, ilyenek itt előfordulnak, vagy pedig a másik lehetőségem itt a kiserdő mellett elmenni, de már innen látszódik egy turpisság, ugyanis mikor szántották a földet, van ott az a sáv, ki van szántva az útra. Ez ilyenkor nem nagy probléma egyébként, mert még kb. Fagyott a föld, de üzenném a mezőgazdasági dolgozóknak, hogy a turisták, biciklisek, valamint a vadászok, rendvédelmi dolgozók, ne adj Isten mentőket is vegyük figyelembe, mert azon, ha felázik, elég szar lesz rajta átmenni. Szóval ez a két választásom van. Itt, ha itt megyek, ott a föld, ott a erdősáv mellett van lefele egy full betonút, az jobban tetszene, mint hogyha itt mennék le, ahol az előbb jött az autó, és a domb aljában pedig ott van a patak, ami szerintem még mindig fel van ázva, mert már nem, vagyis fel is van olvadva, mert nem 0 fok van, hanem +1, +2, úgyhogy én bevállalom ezt a fajta utat. Na, innen folytatjuk. El is érkeztünk ide a megbeszélt betonúthoz. Hát eleje még ilyen graveles, de utána beton teljesen lefele. Az út már most elég jónak mondható, száraz. Néhol vannak ilyen sárfoltok, az 1-2 hét alatt szerintem eltűnik. És akkor lehet menni majd a kedvenc erdei utamon, ami ezen az úton tovább jöve, tehát a dombtetőről Pingyom irányába vezet egy ilyen gyönyörű út. Viszont egymagam most nincs kedvem arra menni, mert nem az volt ma a terv, hogy terepezzek. Úgyhogy most jelenleg itt fogunk lemenni. Fele már beton, mert itt van valami Dr. Juice nevezetű cég, akinek szüksége volt betonútra, itt valami vizet tettek még finomabbá állítólag, és akkor felmegyünk már a Nyéki szőlőhegyre, ami ott található. Azonnal folytatjuk. Leérkeztünk onnan ide. Hát amit mondtam, hogy még 1-2 ilyen sárfolt van. Ezekbe onnan leviharzva jó sebességgel belecsapódni egy ilyen sáros részbe. Hát nem lehet túl kellemes, én nem próbáltam ki, én szépen áttoltam mellette. Rajtad gombáznak ott az emberkék, hadd gombázzanak. Egyébként, hogyha még errefele elmegyünk, erre itt van egy kis út, kerítésen mögött át lehet menni, gyönyörű szép
völgyben tudunk tekerni még egy pár kilométert, aztán felmenni vissza erre a dombra, be az erdőbe. Ez egy gyönyörű hely egyébként, kár, hogy Miskolc és környékbeli túrázók, biciklisek nem fedezték fel maguknak még. Gyönyörű erdei ősvényeken, utakon lehet túrázni, biciklizni. Most egészen pontosan ott vagyunk, ahol a Nyéki szemétlerakóba vezet az út lefele a dombon. Tehát itt a épülő ház mögött, nem tudom ki akart ide építkezni, de biztos meg volt rá az oka. Lehet, hogy Walter White akart itt valami labort nyitni. Ott van mögöttünk a szemétégető, tehát hogy valaki el tudja helyezni térképen, akkor annak már ez nagy segítség volt. Na, menjünk kicsit föntebb. Szóval átértünk a dombon, Jékiek szerint hegyen, de ebben most nem menjünk bele. Ebből csak problémák és késelések vannak egy ivászatkor. Szóval még ezen a beton úton, hopp, így lemegyünk egészen a temetőig. Ott rácsatlakozunk a Nyékletháza Miskolc bicikli útra. Egy ilyen pár kilométer tömény aszfalt. Ott rámegyünk a... nem tudom, rá tudok addig zoomolni. Próbálom behozni. Ott van a cementgyár. Addig fogunk elmenni síkterepen. Viszont ami a legszebb az egészben, hogy ott azok a nyéki és mái tórendszer. Az sokatoknak biztos ismerős már, akik itt a környéken laknak. Na, legközelebb találkozunk szerintem a Görömbölynél. Leértem ide a bicikli út elejére, ami itt a főút, 3-as főút mellett megy. Át kell menni Nyéken, Máin, a Pesti úti lidőnél pedig felmegyünk Görömbölyre. Ami érdekes dolog, az előbb voltam fent, ott valahol ott a dombtetőn, ott a temető mellett, ott szépen végig lehet menni a dombtetőn egyébként, és gyönyörű graveles montis túrát lehet csinálni. Szoktam arra járni egyedül is, van egy cimborám, a Robi, akivel együtt indulunk a Divide-on, vele is párszor már voltunk ott. Nem találkoztunk biciklisekkel, amúgy élő emberrel se sűrűn, úgyhogy ez egy eléggé felfedezésre váró terület még. Talán megyünk arra legközelebb. Kiértem a bicikli útnak a kezdetéhez, ugye Miskolc-Tapolca Ivó út, ahol a szalag alatt kezdődik. Megy szépen a szalag, és egy valamire lettem figyelmes. Vigyázat, medve veszély, anyamedve a két bocsával. Na, úgyhogy lehet, hogy ez az első és utolsó videóm, de én most neki indulok a bicikli útnak. Egy pár autó van, nem tudom ez mit jelent, hogy biciklisek vannak, vagy csak ide a környező hotelekbe jöttek hétvégézni. Biciklissel eddig egyel találkoztam, úgyhogy, de ő kérdeztem, azt mondta, hogy jó a bicikli út, tehát ő erről jött. Ha ő túlélte, akkor én is bizakodó vagyok. Folytatjuk. Elérkeztünk ide a Miskolc-Tapolca Kisgyőr kerékpárút. Hát felén már túl vagyok, olyan 5 kilométer van még hátra ezen a gyönyörű minőségű bicikli úton. Hát ugye, mint mondtam, ugye bükkalja, tehát nem egy alföld. Itt azért vannak meredekségek, meg emelkedők. Egyébként gyönyörű, tavasszal, nyáron zöld falombok között lehet szépen biciklizni. Itt ilyen vannak futók és a bicikli úton. Tiszteletem! Jó az út? Nagyon szép. Úgyhogy a sportolási lehetőség az itt adott. Viszont térjünk vissza arra a részre, hogy
mit is csinálok én itt? Azon kívül, hogy szabadidőm terhére szopatom magam hidegben. 2 éve kezdtem el kerékpározni, akkor még egy dekatlonos 26 szolos kerékpárommal, kisebb-nagyobb sikerrel, mert a bicikli az ugye kicsi volt, nem volt rám állítva, de meg tudtuk oldani ezt elég szépen. Majd a szám meg ilyen, mindegy, most tettem egy banánt, azért lehet. Szóval láttam az interneten egy videót, ami egy bicikli túráról szólt, a Hungarian Divide 2023-as vagy 22-es rendezvényt mutatta be, és valami elkapott annak a videónak a nézése közben, hogy az ember magára utalva kerékpáron át Magyarországon, hegyekben, gyönyörű helyeken. Ez nekem úgy megtetszett, és 2 évig elődött bennem a gondolat, hogy ezen el kéne indulni. Persze az összes videót megnéztem, ami erről szól, és nagyon nagy köszönetem a tartalomkészítőknek, például Dorki Dávidnak, akinek a örökkörforgás videója szerintem ebben a témában a Magyarországi Divide egyik legkiemelkedőbb alkotása. Jamal, ugye egy futár élete, ő is rengeteg videót csinált már az eseményről, a Puszta Podcastes Kiskolos és csapata is megcsinálta már oda-vissza a féltávot. A Blue Wanderer csatorna is, ha jól emlékszem, ő is csinált egy videót erről az eseményről. És azt kell, hogy mondjam, hogy beneveztünk mi is a 2025-ös féltávra, ami honnan a tökömből is indul? Rudabányácskáról indul, és a féltáv pedig Budapesten a Filozófusok kertjében van vége. Ez 735 km, 13 000 méter szintemelkedés, ugye csak felfele számoljuk. És hogy miért is készítem ezt a videót, lehet, hogy lesz több, lehet, hogy nem tudom, nem vagyok tartalomkészítő, teljesen mással foglalkozom, hobbi biciklisnek tartom magam egyébként. Ha lesz ebből több, akkor gyertek velem erre az útra, hogy 43 évesen, 107 kilósan hogyan lehet felkészülni egy ilyen megmérettetésre, amit a profik elmondása szerint a Divide az minden nap többször szétszed, majd összerak, és ebben a rohanó világban, amiben élünk, vagy lehet, hogy csak nekem tűnik annak, szüksége van az embernek erre a pár felkészülésre hetente, és egy olyan eseményre, ami kimozgatja őt a komfortzónájából. Ugye a csatornának is az a neve, hogy Bring a Business bármi. Ennek ez az oka, hogy én kerékpározás közben lévén saját vállalkozásomat vezetem, ilyen business podcasteket, vélemény videókat hallgatok, és néha nem mindig értek velük egyet, tehát lehet, hogy egy-két tekerés alkalmával ezekre majd reflektálnék is. A bármi pedig az, hogy egyébként, ha már elkezdem, akkor beszélhetek bármiről, amiről lehet értekezni majd egyszer csak, hogyha kifutnak ezek a videók az internetre. Úgyhogy most még innen van nekem 6 km Kisgyőrig, onnantól még a Harsányi bekötő útra még fel kell tekerni, és onnan visszamegyek Bükkalanyosra. Ez egy durca 40-43 km volt így betonon, nem túl izgalmas, de legalább fárasztó, és ebben az évben a harmadik ilyen nagy, ugye kinek mi a nagyobb
tekerésem volt. Szokták mondani, hogy iratkozz fel, nyomd meg a csengőt, meg ilyenek. Ha megteszed, megköszönöm, ha nem, akkor sincs harag, mert miért is haragudnék. Mindenkinek, aki a versenyre készül, nagyon jó felkészülést, hátszelet és technikai hibáktól mentes Divide 25-öt kívánok. Sziasztok! Megérkeztem Kisgyőrbe. Hát kezd kisütni a nap, de már nem sokat segít a hőérzetemen. A kisgyőri biciklimus elején van ilyen szervíz oszlop, ez tök jó, meg még el se lopták, úgyhogy ez így tök szexi. Aki nem látta volna még, hogy milyen a hosszú szürke csík itt Kisgyőrben, annak így egy ilyen látképet tudok mutatni, hogy így megy be a hegyekbe, vagyis a dombok közé. Ez olyan durván 9-10 kilométer hosszú Tapolcáig, és olyan 300-400 méter van benne. Úgyhogy ez is oda-vissza egy jó kardió tud lenni, ha az ember kijön ide. Temető, minden településen van. Ott van hátam mögött a Golgota, oda most nem megyünk el, de ott van, azt sok turista meg szokta nézni, és akkor arra fele a falu település, vagy mi ez, másik oldalán van a Szent Korona kilátó, az is közkedvelt biciklis célpont, és akkor én pedig még azon a dombocskán kell, hogy áttekerjek, és akkor otthon is vagyok. Ennyi lett volna már a szokatás. Remélem, hogy tudtam újdonságot mutatni. Ha szeretnél még több ilyet látni, akkor kis csengő, feliratkozás, komment, like, dislike, hiszem, faszom, bármi, amit szeretnél. Nem tudom, lesz a következő videó, majd meglátjuk. Na, ne a temetőt mutassam már mindig, mert az... Na, sziasztok!